odébb állunk, és csak nézzük, hogy hull széjjel minden áll. Még egy készfogás, ennyi és semmi más, majd néha telefonálunk, de csak pár hét, és ha fáj még, az sem tart sokáig. Már új utakat járunk, és csak várjuk, valóra váljon minden árunk. Még néhány perc, és új utak kezd. Hogy adják át virágaikat a ballagó nyolcadikosoknak. Imádj!
Nincs lakója már, ami az osztály, nézem emberekbe, az én szemem is, mintha könnyes lenne. Ünnepségünk kezdetén énekeljük el a himnuszt. Szeretettel köszöntöm a 2013-2014-es tanévet lezáró ballagási és tanévzáró ünnepségünkön megjelent kedves vendégeinket, tanárainkat, diáktársainkat, a ballagó 8. osztályt és hozzátartozóikat. Kiemelt tisztelettel köszöntöm Pál Jánosnét, Tomori Szabolcsnét, Debreceni Zoltánt, Keresztiné Szemán Szilvia református lelkipásztort, Gergelyné Pincés Mónika óvodavezetőt és az óvoda dolgozóit. Megkérem Korponai Sándor igazgató urat, mondja el ünnepi beszédét
majd adja át az elköszönő nyolcadikosoknak az ajándékkönyveket. Sok szeretettel köszöntöm rendezvényünk minden kedves vendégét én is, a szülőket, édesanyákat, édesapákat, nagyszülőket, iskolánk tanárait, tanítóit, tanulóit, utoljára, de mégis legelső sorban a ballagó nyolcadikosokat. Az iskolai élet hagyományos ünnepeink sorát minden évben ballagás és tanévzáró zárja. A ballagás alkalmával a végzős diákok még egyszer utoljára végigjárják az iskola tantermeit, elbúcsúznak a jól megismert és megszokott falaktól, tantermektől, bútoroktól, elbúcsúznak tanulótársaiktól, tanáraiktól. A kötődés és az elválás mindannyiunk életének fontos mozzanata. A mostani elválás egyben egy újhoz való kötődés kezdete is, hiszen nem sokára új közegben, új helyen, új iskolában folytatjátok tanulmányaitokat. Most azonban még régi iskolátokban vagytok, és mi büszkén nézünk rátok ballagó és végzős nyolcadikosokra. A ballagást mindenki másként éli meg. Van, aki vidám és felszabadult, van, aki szomorú, van, aki optimistán tekint a jövőbe, és van, aki a biztoshoz való ragaszkodás jegyében kissé félve éli meg ezt az eseményt. A ballagás egyszerre felszabadító és szorongással eltöltő, hiszen most valaminek visszavonhatatlanul vége, és valami új is kezdődik. De akárhogyan is éljük meg a búcsúzás pillanatait, ilyenkor szoktunk rádöbbenni, mennyire szerettük ezeket a falakat, mennyire szerettük a társainkat, és mennyire szerettük tanárainkat, tanítóinkat is. Kedves ballagó nyolcadikosok! Most mindannyian úgy érezzük, hogy hamar elteltek ezek az évek, és talán így is van. Én már óvodásként is ismertelek benneteket, az iskolai 8 év alatt pedig napi kapcsolatban voltunk. Sok örömben, néha szomorúságban is volt együtt részünk. Ezért talán megbocsátható, ha az együtt töltött évekre gondolva bizony nekem is elszorul a szívem. Arra kérlek benneteket, hogy iskolánkat, a Györteleki Fekete István Általános Iskolát ne felejtsétek el, és cserébe mi is megígérjük, mi itt maradó diákok, tanárok, hogy szeretettel fogunk gondolni rátok, hiszen hiányozni fogtok innen. 8 évig volt itt a helyetek, ez a hely a mai nappal megüresedett. Ti most életetek egy fontos állomásához érkeztetek, ilyenkor itt az alkalom, hogy köszönetet fejezzem ki azoknak az édesanyáknak, édesapáknak, nagyszülőknek, barátoknak, tanítóknak, tanároknak, akik idáig elengedték utatokat. Szeretettel támogattak benneteket, és segítettek rajtatok. Köszönetet szeretnék mondani mindazon most már volt kedves tanítványunknak is, vagyis nektek, akik bennünk, pedagógusokban erősítettétek a hitet, hogy a legszebb mesterség a miénk. Mert igyekezettetek és igyekezetünk egymás sikereiben bizony visszaköszön. Én remélem, hogy ez a búcsú, ez nem örökre szól, mint ahogy elődeitek, majd ti is vissza-vissza jöztök, és abban is reménykedem, hogy amikor visszajöttök, akkor büszkén fogjátok mondani, hogy milyen sikert és milyen eredményt értetek el. Most pedig a 8 év emlékére fogadjatok el tőlünk egy könyvet.
Horváth Alexandra. Kis Boglárka. Kis Nikoletta. Kis Seherezádé. Lakatos Vanessa. Szabó Szilárd. Szabó Tamás. Tóth Mónika. Varga Jennifer. Varga Roland. És Varga Róbert. Végezetül azt kívánom minden ballagó tanítványunknak, hogy az iskolában szerzett tudás és képességek birtokában tényleg sok sikert érjenek el új iskolájukban, és később felnőttként is. Szeretettel várunk tehát mindenkit vissza, reméljük jövőre találkozunk ugyanígy. Köszönöm szépen. A következőkben fogadják szeretettel a 7-esek műsorát, amelyben 8-os társaiktól búcsúznak. A 7-esek nevében búcsúzik Balogh Noémi, Bétéli Barbara, Ötvös József, Jónás Petra, Kis Erzsébet, Kodácsi Máté, Kücsön Bence, Rostás Nikolett, Szombati Bence és Tóth Jenő. A lábos szívűszár, egyszer elmúlnak a színes éjszakák, egyszer véget ér az álom, egyszer véget ér a nyár. Ami elmúlik, soha nem jön vissza már. Egyszer véget ér a lábos szívűszár, egyszer nélkülünk a vonat tovább, és az állomás. Eljött a pillanat, a réges-régen vártnak, hogy mindenki itt lehet, s ezen nap szép lehet. Ti voltatok iskolánk boldog diákjai, s ti lesztek a siker megteremtői. Ti voltatok azok, kik hoztak búcs örömöt, ti voltatok azok, kik megtisztították a ködöt. Ti lesztek iskolánk legjobbjai, s ti lesztek iskolánk emlékei. S most búcsúztok tőlünk, drága diákok,
Útravalóként vigyetek sok jó tanácsot. Ha már messze jártok túl az iskolától, jusson eszetekbe minden múltjáról. És ha fájna, visszahúzna szívetek, néha gyertek, visszavárunk titeket. Virágerdő, ballagó diákok, üde tavaszi remények, mosolygó júniusi fények, és biztat a reggeli ige, nap és pajzs az Úristen, pajzs, hogy jégjen, nap, hogy melegítsen. Istenünk, tekintsve rájuk, ne járjanak meleged nélkül, légy nekik hű menedékül. Új utukra indul a lábuk, vigyázz rájuk, könyörülj rajtuk. Légy örök napjuk, védőpajzsuk. Oltalmad nélkül nincs biztonság, meleged nélkül nincsen élet. Ölelj át őket a fényed. Mai igéd, áldó ígéret, te légy életük napvilága, hisz neked mindegyikük drága. Utolsó percek, melyek sírásban vannak, utolsó másodpercek, melyek könyvben vannak. Búcsúzni kell, búcsúzni fáj, búcsúzni néha muszáj. Feledni kell, feledni fáj, feledni kiket szerettünk, soha nem muszáj. Régi emlékek, régmúlt percek, fekete-fehér filmpereg, valósnak hisz álmok, tervek, de miért vakók az emberek? Tompa mozdulatok, halk szavak, megilletődve csöndben nézem, reménnyel teli kék tavak, sosem leszek már, ugyanaz érzem. Kopott mosoly ajkamon, elmúlt. Tudom, tovább kell lépnem. Feljön a tó, fölé lassan a hold, megilletődve csöndben nézem. Ballagáskor a könyvvirág, diákévek, s egy új világ. Búcsúdalok, búcsúszavak, visszahúznak, indítanak. Szép lesz az út, lesznek hibák, érett lettél, öreg diák. Napfény körül árnyék lehet, de azt mindig tud, hol a helyed. Fájdalmas búcsúnak küszöb a feketén csillan előttem, fájdalmas búcsúnak gondolata hasít szívemben, és fájdalomnak gyümölcse gördül arcomon, míg küszöbére ér, ő is sok fájdalom. Búcsúzó emberek sokaságát látom feketén én, búcsúzó emberek hitét vallom örökkörét, s búcsúzó kedvünk gyümölcse gördül arcunkon, míg hideg padlók nem fog, ó fájdalom. Fájdalmas búcsúnak küszöbe, feketén csillan előttünk, borús felhőkkel kísérve, fájdalmas utolsó léptünk. Borús fájdalom gyümölcse gördül arcunkon, és mindnyájan mosolyogva egyszerre mondjuk, ég veletek, jó barátok! Soha nem pakol a kép, amíg összetart az emlék. Ha majd az élet elvakítja emlékemet, vedd elő a rólam készült fényképedet. Barátok voltunk a diák évek alatt, úgy szép a barátság, ha örökre megmarad. Nem írom, hogy ne felejtsd el, mint írják a többiek, legyek én is elfeledve, ha a sors örömet hoz neked. De jusson eszedbe, ha a bánat háborgat, hogy van egy baráti szív, akire mindig mindenbe számíthat. Eljött hát a nap, tiétek az ünnep, a szó, a könyv, a mosoly s a virág. Körétek gyűlik szinte a világ, s néktek adjuk búcsúzó szívünket. Az életet, amely jutalmaz s büntet, s amelyben az ember örökké diák, most jelképezi zöld májusi ág, s halljuk, reménytől szívetek, hogy lüktek. Szép lassúsággal, búsan szól az ének, föl-fölrepülne, leszel tétováz, s a sok kopott pad integet felétek. Tán könny is csordul, nem tudni okát,
felszállva a messzeségbe néztek, s szívetekben fölcseng, hogy tovább. Megkérem, a ballagtató 7. osztály, adják át virágaikat a búcsúzó 8. osztálynak. Kell még egy szó, mielőtt mennék, kell még egy ölelés, ami véget kísér. Az úton majd néha gondolj rám, ez a föld a tiéd, ha elmész visszavár. Nézd rám, és lásd, csillagok a rét. Nézd rám, hova tűnt a régi szenvedés, hol a fák még égnek, ott megérik a fény. Tudod jól, hova mész, de A folytatásban tekintsék meg a ballagó 8-osok műsorát. Rétai Lajos, vezet az iskola. Becsuktam könyvemet, elfogyott, nincs tovább. Csengők nem csengenek, némák az iskolák. Az út a rétre megy, partokra kanyarog, hahóznak vén hegyek, billegek, ballagok. Becsuktam könyvemet, s kísér minden sora, akárhol is megyek, kísér az iskola. S minden oly egyszerű, mi volt eddig titok, beszélni kezd a fű, füvet, ha szólítok. Beszélni kezd a nap, napot, ha kérdezek. Elmondja, mint halad, megmondja, merre megy. Mind megmondják nevük, fák, füvek, csillagok, rám köszönget begyűl süvegével a hold. Becsuktam könyvemet, s velem minden sora, akárhol is megyek, vezet az iskola. Urák József, az én iskolám. Olyan az én iskolám is, akárcsak a többi ház. De mégsem olyan, mert abban a szám, akik a tudás. Ott ismertem meg a könyvet, a betűt, a számokat. Ott széltem a jövendőről szép és komoly álmokat. Tisztelettel gondolok rá, s ha előtte elmegyek, mint hű fia, tisztelettel meghajtom a fejemet. Tamási Áron, azért vagyunk a világon. Azért vagyunk a világon, hogy valahol otthon legyünk benne. Ismételtem el magamban.
s éreztem, hogy a szívem megtelik nagy és általános meleggel, a lelkem megtelik a derésidő nyugalmával, és a szemem megtelik a hajnal harmatával. Lassan felálltam, és azt mondtam, igaza van, késedelem nélkül haza fogok menni, hogy otthon lehessek valahol ezen a világon. Igaza van, nem is lehetünk más célra ebben az életben, mint hogy megismerjünk mindent, amennyire lehetséges. A tarkai zegzugos világot, a megbocsátandó embereket, az egymásra morgó népeket. És amikor mindent megismertünk, amennyire lehetséges, akkor visszamenjünk oda, ahol otthon lehetünk. Eljött az idő, amire régóta vártunk. Amióta beléptünk az iskola ajtaján, csak erre a percre vártunk. Számoltuk a hónapokat, a heteket, a kínzó napokat, a hosszú órákat, a legvégsőbb rövid perceket. Eljött a pillanat, és szabadok vagyunk. De igazán senki sem boldog. Talán egy kicsit visszahúz a szívünk. Lehet, hogy egymást már nem látjuk soha, de végig kísérnek azok az emlékek, amit nekünk adott az iskola. Csak nézzük egymást, és nem tudunk szólni, nem tudjuk elmondani, hogy jó volt veletek, hogy nagyon fogtok hiányozni, hogy jó lenne még egyszer utoljára együtt visszaülni az üres osztályba, csak egyetlen pillanatra. Vagy egyszerűen nem mondjuk el, hogy az emlékeket, a tanárokat, a barátokat és egymást soha nem feledjük el. De valahol azt mindenki érzi, hogy az együtt eltöltött hosszú éveket a szívünkben fogjuk őrizni. Gyorsan múltak el az évek, hátrahagytak sok emléket. Mennyi móka kaszagás, óra előtt izgulás. Ó, az a sok patkogtatás, kora reggel tanulás. Most már vége, nincs tovább. Mi következik majd ezután? Talán visszasírjuk majd a napot, amikor először átléptük a kaput. Szívünkben mindez nagy helyet kapott, de most mennünk kell, átadjuk helyünket, most búcsúzunk, ballagunk már, Isten veled, drága iskolánk. Fáj a búcsú, ha arra gondolok, milyenek voltak az együtt töltött napok. Veszekedtünk igaz sokat, másnapra kibékültünk, s nevettünk jókat. Évvégén boldogan búcsúztunk el, mert tudtuk, jövőre újra jönni kell. Teltek a napok, múltak az évek, 8 év úgy elröppent két szárnyán a szélnek. S így mit állunk egymás mellett, ballagó osztályunktól búcsúzni kellett. Kik 8 éve együtt jártak, most vége, külön útra válnak. Búcsúzni könnyű, de feledni nehéz, mert a szív a múltba ezzel visszanéz. Meg lehet, hogy könnyen nevetve búcsúzunk, mégis fájni fog, ha újra találkozunk. Az iskola padjai között ismertük meg egymást, eltöltöttünk együtt sok-sok boldog órát. Most eljött a perc, búcsúzni kell, szívünk bánattal búcsúzni kell. Búcsúszintünk a perceknek, búcsúszintünk a helynek, búcsúszintünk életünk legszebb 8 évének. Alig itt a tovább indulok. Hihetetlen, már ballagok. Jó iskolán búcsút mondok. Eltelt 8 év, s itt most vége. Új helyszín lép a helyére. De arra, mit itt tanultam, építhetek rá biztosan. A talisztján most már tele, bátran indulhatok vele. Ez aztán az útra való, előkapni megmutató. Alapjaim már megvannak, s jöhetnek rá majd a falak. S majd, ha kész lesz az épület, megköszönni visszajövök. Addig is megígérhetem, iskolámat nem felejtem. Menet közben is betérek, s lesz, hogy tanácsot is kérek. Mert jól tudom, hogy kirátok, ezután is számíthatok. Köszönöm a sok türelmet, biztatást és szilárd hitet, útmutatást, s a sok jó szót. Megszidott és megbocsátott. Kívánom, hogy el ne fogyjon, hanem inkább sokasodjon az erőtök és hitetek, melyel tovább segíthettek jóra vágyó gyermekeket.
Jobbágy Károly búcsúzó. Búcsúzunk attól, aki minket éveken át a jóra intett. Tanított, s védett, hogyha kellett. Így cseperegtünk szíve mellett. Mennyi apró és nagy viharban vitt minket féltve, szinte karban, lelkünket mentve, fedve, sokszor óvott jövendő záporoktól. Volt otthonunk, és legtöbbünknek anyánk, apánk kikísért minket, de amit ők nem tudtak adni, azt kaptuk ki 8 év alatt mi. Apró gyermekként még remegve léptünk ebbe az épületbe, és most úgy megyünk el, hogy az élet titokból tiszta törvényé lett. Bárhová nézünk, most már minden úgy villan vissza szemeinkben, hogy hosszú pár éves múltunk alatt azt hittem megtanultuk. Feleteti anyját a gyermek, álmában új életek elnek, s öregkorban is fényben állnak, gesztusai elmúlt szavának. Épp így, mi is már mindenképpen, magunkba zárva, rejtve szépen, visszük azokat, kik szeretnek, s emlékét derűs reggeleknek. Pasként emeljük, hogyha zordul, kínosznak kardja rám csikordul, mert az a bajcsunk, az a vértünk, mit itt tanultunk, s végigéltünk. Udud István, viszontlátásra! Most búcsúzunk jó iskolánk, kedves tanáraink. Az élet útja vár ma ránk, s ez búcsúzóraink. De várni menni nem tudunk, maradni jól esik. Vár még kicsint rák jó útunk, még vár ránk egy kicsit, még vár ránk egy kicsit. Mi búcsúzunk és elmegyünk, időnk ma itt lejárt. Itt hagyjuk kedves szép helyünk, diákot és tanárt. Úgy fáj, hogy el kell menni, de csüggeni nem szabad, csüggeni nem szabad. Köszönjünk el társaink, az út nem vár tovább. Tiéd szívünk hálája mind, kedves, jó iskolánk. Ha elmegyünk is messzire, ne sírass hű barát, majd visszatérünk még ide, viszontlátásra hát, viszontlátásra hát. Kedves tanáraink, szeretett szüleink, diáktársaink és kedves vendégeink! 8 évvel ezelőtt, mikor először jöttünk az évnyitóra, még nem gondoltam, hogy ilyen hamar elrepül ez a 8 év. Micsoda félelemmel, szorongással indultunk. A tanítónéni szava, amely törvény volt messze hangzóan, sokáig kísért bennünket. Ez a hatás persze az évek során veszített erejéből, különösen most, a kamaszkorba érve. Ezért kell köszönetet mondanom a magam és társaim nevében a tanárainknak, a szüleinknek, azért a sok türelemért és segítő fáradozásért, amit értünk tettek. Nem csak a tanórákon, de a pályaválasztás időszakában is. Hiszen ők biztosan tudták, hogy minden szájrendítás és tiszteletlenség idővel megváltozik, és a sok szép, amiről beszéltek nekünk, egyszer a tulajdonságaink közé fog tartozni. Arra kérem őket, hogy maradjanak meg emlékezetükben a szép órák, a közös kirándulások és nagy csintevésekre emlékezzenek. Szinte hihetetlen, hogy ma szólt utoljára a csengő szó nekünk, hogy az új tanévet már egy másik épületben, más gyerekek közt az ismeretlenben kezdjük. Eddig talán bele sem gondoltunk, hogy ez mit jelent. Hiszen a gyermekkort a maga gondtalan boldogságával elhagytuk. Emlékezz egy helyes fiú valamelyik osztályból, aki egy pillanatra összezavarta az egész világot, és oly könnyen feledtette kötelességünket, a tanulást. Búcsúzunk iskolatársainktól. Most, amikor átveszitek helyünket, bizonyára arra gondoltok, hogy végre milyen jó, hiszen ti lettek a nagyok.
a nagyok, akikre mindenki felnéz. De higgyétek el, ez gyorsan elrepül. Reméljük, jó példa voltunk számotokra, és az együtt töltött élményeket nem felejtitek el. Utoljára a szüleinkhez szólok, hogy nekik mennyi mindenért tartozunk köszönettel, azt felsorolni is lehetetlenség. Igyekszünk szorgalmunkkal és becsületes életünkkel meghálálni mindazt, amit értünk tettek, és tesznek ezután is. Ezt megígérjük. Mi pedig indulunk megkeresni azt az utat, amelyet választottunk. Távolodnak, messze kerülnek az évek. A diákszemek távolba visszanéznek. Búcsúzunk egy dallal tőled, ki napjainkat óvtad, védted. Fogtad kezünket, ha kellett, vállunkról levetted a terhet. Nem csak tanár vagy, hanem barát, ki megérti a diák baját. Múlnak a napok, ma még együtt vagyunk, ma még itt vagy velünk, de holnaptól már távol leszünk. Múlnak a napok, múlnak a percek, de kik távol vannak, sem felednek. Több voltál te nekünk, mint egy kedves tanár, és tudjuk, az ajtód mindig nyitva áll. Mint ahogy a képen körülveszünk, gondolatban mindig veled leszünk. Indulni vígan és remélve, a boldog szebb jövő elébe. Miénk a hely a nap alatt, míg szívünk bátor és szabad. Útjaink százszalé válnak, de szívünk egy szélért dobog. Nekiválunk a küzdelmes mának, és építenünk egy szebb holnapot. Az már a legszebb álmok, komolyan lenne a világot. Mindig hinni és remélni, így él csak földön élni. Életem lépcsőfokát magam előtt lépem, amit tettem, amit érzek, azokról van képem. Most, hogy itt vagyok, bár sokat tettem érte, ami eddig volt, az is már megérte. Ingyen sose adtak semmit. Azért, ami az életben valóban szép és jó, mindig meg kell szenvedni. Fontos, csak egy ember maradj. Annyit érünk, amennyit tudunk, ismeretek hiányozottan a világ. Keresd az életben mindig a szépet. Ragad meg azt, amit más észre sem vesz. S hidd el, ha sokszor durva is az élet, mindig találni benne kellemes és szépet. Az élet értelmét nem keresni kell, hanem nekem kell értelmet adni az életnek. Ez a boldogság. Az életben felfedezni a szépet, a harmóniát. A boldogságot magából építi fel az ember, még ha az építőanyagot az életből bányásza is ki. Minden embernek szüksége van valamilyen célra az életben, amit tiszteletben tart, és büszke, hogy dolgozik érte, mert csak így maradhat egészséges. Bölcsességet nem úgy kapjuk, magunknak kell azt felfedezni. Ójút után, amit senki sem tesz meg helyettünk, senki sem tud tőle megtudni. A boldogságot csak az bírja el, aki elontja. A fény csak abban válik áldássá, aki mások is belőle. Az élet szép, csak küzdeni kell érte. Boldog az, ki céljait elérte. Akarj kell, és minden sikerül, akarni és vinni rendetlen.
E szép gondolatok után ballagó tanulóink virággal köszönik meg nevelőiknek a tőlük kapott sok-sok szeretetet és türelmet. Most mondjuk ballagáson. Hát most már nem lehet. Jó. Most pedig hallgassuk meg az alsó tagozatosok évzáró műsorát.
Szabó Szilvia utolsó nap, az idejében ma utoljára, még odafigyelünk a sok tanára. Írkálunk a táblára jópofa dolgokat, énekelgetünk búcsúzó dalokat. Kérdezgetjük nyáron ki hova, merre utazik, milyen tájra, faluba, nagyvilágon szerte merre juthat. A fiúk kiabálnak, a lányok rázzák a hajukat. Hív a sok titok, amíg láthatlan, hallatlan, ezernyi messzi táj beláthatatlan. A nagy vizek kéklő, áttettő csodája, hogy a strandon beleolvadjunk a napsugárba. A sok mulatság, játék, a nyár illata, az esti suttogások, séták hangulata. Vár bennünket a nyár két karját kitárva, s mi rohanunk felé, ügyet se vetve, szúnyogra, darázsra, leégett, lehorzsolt bőre, szétrúgott cipőre, mert még nem gondolunk bele a jövőnkbe. Vakáció. Eljött minden gyerek álma, kicsöngettek utoljára. Elmondom hát szép sorjába, mi a tervem idén nyára. Hegyet, völgyet mind megmászni, réten naphosszat labdázni, mezitláb futni a parton, barnára sülni a strandon, papírsárkányt teregetni, palacsintát eszegetni, építeni homokvárat, sokifagyit nyalni 100-at, tábortűznél cseverészni, délig ágyban heverészni, kifogni egy mázsás halat, átúszni egy óriás tavat, mezőn tarkalepkét űzni, pipacsból bokrétát fűzni, inni szörpöt jeges teát, megmászni egy cseresznyefát. Csak készül a fecskemadár, tudnod kell, hogy elmúlt a nyár, szép legyen és vidám nyarunk, szeptemberben találkozunk. Annak Veronika vakáció. Láttam a napot, súgta a szélnek, várnak a tavak, csónakok, stégek. És tényleg a táblán virul egy szó, csupa színbetűkkel vakáció. 2 hónap napfény vár ránk a nyárban, kószálunk vígan, viruló tájban. Hűsítő tavakra, strandokra járunk, nincs ilyenkor boldogabb nálunk. Tekergünk sokat, nem riaszt felhő, csalogat mező, hívogat erdő. Aranykalász közt pipacsok égnek, 2 búzavirág suttog a szélnek. Távol a gyors vonat függse után, kaláccsal, cukorral nagymama vár. Játszani, nyaralni, élni, de jó, szeretünk, vakáció. Felkérem igazgató urat, mondja el évzáró beszédét, azután adja át a jutalmakat. Tisztelt szülők, kedves vendégek! A 2013-14-es tanév sem volt könnyű időszak iskolánk életében, hiszen bővelkedett eseményekbe és feladatokba. A 2013-14-es tanévet szeptember 1-én kezdtük, 104 tanulóval és 104 tanulóval zártuk. Nevelőtestületünk létszáma 18 fő volt, az összetétele pedig úgy alakult, hogy 12 főállású nevelőnk van, 5 fő óraadó tanár érkezik hozzánk, illetve 1 fő gyógypedagógus. Iskolánk tanuló összetételét tekintve 98 fő hátrányos helyzetűnek tekinthető, 81 fő pedig halmozottan hátrányos helyzetű, és 4 sajátos nevelési igényű tanulónk is van. A normál tanterv mellett működtettük a roma kisebbségi oktatást, a roma nyelvoktató formát, illetve az integrált tanulók eseni oktatását is. Bevezettük az új kerettanterv szerint az adott évfolyamokon az új oktatási formát is az idén. A tanulók számára napközis és tanulószobai csoportot indítottunk, illetve számos szakkört.
A művészeti képzést idén is folytattuk a társas tánc, illetve zongoratanszakon. Tevékenységünk egészét az integrált pedagógiai rendszer, közismert nevén az IPR keretében szerveztük meg. Emellett az útra való pályázattal segítettük még a tanulási folyamatot, illetve próbáltuk a szociális hátrányokat enyhíteni. Ennek keretén belül a tankönyvek, tanszerek ingyenességével próbáltunk segíteni, szaloncukorvásárlással, cipővásárlással, ingyenes 1- és 2 napos kirándulással. A tanulóink részt vettek a környékbeli településeken rendezett tanulmányi versenyeken is, és itt is szép eredményeket értünk el. Megrendeztük a tanév során a nemzeti ünnepeink és egyéb jeles alkalmak kapcsán a különböző rendezvényeinket, ünnepségeinket, néhány a felsorolásból: az Aradi Vértanúk napja, az október 23-i forradalmi emlékünnep, halottak napi koszorúzás, a ősi halottaknál és a pedagógus kopjafánál, Mikulás ünnepség, karácsonyi műsor, a falunak farsang, március 15-i ünnepség, jótékonysági bál, diáknap, anyák napi, szülői értekezlet és köszöntés, a nemzeti összetartozás napi ünnepség, Fekete István napok, az iskolai kirándulások és a projektnapok. Tudom, hogy mindenki nagyon várja már a szünidőt, de a tanév vége az értékelést és a tanév lezárását is jelenti. A nevelőtestület el is végezte az ilyenkor szokásos feladatát, és hát megszülettek az eredmények. Kiválóan megfelelt, illetve kitűnő lett 16 tanuló. Sajnos az első évfolyamon felzárkóztatásra szorul 2 gyermek, és van most egy évfolyam ismétlőnk is ebben a tanévben. Példás magatartású volt 52 gyermek, példás szorgalommal tanult 27 tanuló. Szorgalomból viszont anyagminősítést kapott 6 fő. A mulasztott napok száma 1372 nap, amiből 36 nap igazolatlan. Hát a tavalyi évhez képest ez nem mutat olyan jelentős változást, ám néhány tanuló esetében sajnos ez mégiscsak annak tekinthető, mert eljárások is kezdődtek ez ügyben. Az egyfőre eső átlagos mulasztás az 13 nap, és 28 esetben történt egyébként felszólítás. Hát ha megengednek egy megjegyzést, sokan nem igazán értékelik azt, hogy délután is iskolába kell, hogy járjanak a gyermekek. Sajnos ettől a mostani oktatási rendszertől ugye ezt az ajándékot megkaptuk, és ezt tudomásul kell venni, a jövőre nézve mondanám. A mulasztások jelentős része a délutáni kötelező foglalkozásokról való távolmaradásból adódik, tehát ezen mindenképpen változtatni kell. Délben nem lehet elvinni a gyereket, és nem is mehet haza, hogyha van neki foglalkozása. Mozgalmas, változatos és nehéz tanév állt mögöttünk, melynek sikeréhez sokan járultak hozzá. Szeretném megköszönni korábbi és jelenlegi fenntartónknak, Györtelek község önkormányzatának, illetve a Klebersberg intézmény fenntartó központnak, hogy a működés feltételeit biztosították számunkra. Kollégáimnak az egész évi kitartó munkát, a szülőknek, szülői szervezeteknek, civil szervezeteknek pedig azt, hogy a tanév során támogatták a tevékenységünket. Azon tanulóink számára, akik eredményesen végezték a munkájukat a tanév során, okleveleket, jutalomkönyveket szeretnék átadni, azonban van először kedves kötelességem. A tankerületi igazgató úr megbízásából egy kollégának szeretnék most egy emléklapot átadni. A kolléganő, mert hogy arról van szó, rengeteg ünnepséget és műsort szervez, bár ennek egy jó része munkaköri kötelessége is, de bármikor bármit rá lehet bízni, és a tankerület jóvoltából egy emléklappal jutalmazzuk. Birta Andrea kolléganőt kérném ide fáradni.
Elismerő oklevél és jutalomkönyv kiváló tanulmányi eredményét Bogos Viktória első osztályos tanulónak. Szintén kiváló tanulmányi eredményért jutalomkönyv és oklevél Váradi Boglárka első osztályos tanulónak. Kiváló tanulmányi eredményéért szintén könyv és oklevél Kisnémeth Jászmin első osztályos tanulónak. Jászmin, gyere vissza, mert van még itt neked a hit és erkölcs tanórán nyújtott kiváló teljesítményeket. Varga Miklós első osztályos tanulónak a hit és erkölcs oktatásra nyújtott kiváló teljesítményét egy könyvet. Jutalomkönyv és oklevél Dara Norbert második osztályos tanulónak kiváló tanulmányi eredményéért. Kiváló tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért Kis Valentina második osztályos tanulónak oklevél. Nagyra nőtt ez a Valentina. Kiváló tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért Múzsa idén második osztályos tanulónak kiváló tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért Andrássy Dorina harmadik osztályos tanulónak jutalomkönyv. Jeles tanulmányi munkájáért és példamutató magatartásáért Andrássy Katalin harmadik osztályos tanulónak oklevél. Kiváló közösségi munkájáért Albert Krisztina harmadik osztályos tanulónak jutalomkönyv. Kiváló tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért Hiába Patrik negyedik osztályos tanulónak oklevél. Szintén kiváló tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért Imre Katalin negyedik osztályos tanulónak. Valamint Ivánszky Elizabeth negyedik osztályos tanulónak kiváló tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért. Kiváló közösségi munkájáért és irodalmi színpadi szerepléséért Lukács Sándor 5. osztályos tanulónak oklevelet szeretnék tartani. Szintén oklevelet kap Ignác Zoltán 5. osztályos tanuló közösségi munkájáért irodalmi színpadi szerepléséért. Valamint Varga Jászmin, 5. osztályos tanuló, szintén közösségi munkáért irodalmi színpadi. Kiváló közösségi munkáért, irodalmi színpados tevékenységért Tóth Georgina, 5. osztályos tanulónak.
Kiváló tanulmányi eredményért és példamutató magatartásáért, valamint az irodalmi színpados tevékenységéért Csürök Vivian 5. osztályos tanulónak. Kis Andrea 5. osztályos tanulónak kiváló tanulmányi eredményéért, példamutató magatartásáért, irodalmi színpados tevékenységéért szintén könyvét. Közösségi munkájáért Tóth Roland 6. osztályos tanulónak. Ugyancsak közösségi munkájáért Horváth Éva 6. osztályos tanulónak. Kiváló közösségi munkájáért, irodalmi színpadi tevékenységéért Balogh Noémi 7. osztályos tanulónak. Szintén kiváló közösségi munkáért és irodalmi színpados tevékenységért Kis Erzsébet 7. osztályos tanulónak. Szintén kiváló közösségi munkáért és irodalmi színpados tevékenységért Bétéri Barbara 7. osztályos tanulónak. Jónás Petra 7. osztályos tanulónak kiváló közösségi munkáért, irodalmi színpados tevékenységért. Tücsön Bence 7. osztályos tanulónak közösségi munkájáért és irodalmi színpados tevékenységért. Kodácsi Máté 7. osztályos tanulónak kiváló közösségi munkájáért és színpadi tevékenységért. Kiváló tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért, közösségi munkájáért, irodalmi színpados tevékenységéért Rostás Nikolett 7. osztályos tanulónak. Kiváló tanulmányi eredményéért, példamutató magatartásáért, közösségi munkáért, irodalmi színpados tevékenységéért Szombati Bence 7. osztályos. Kiváló közösségi munkájáért, példamutató magatartásáért Csürök László 8. osztályos tanulónak. Kiváló közösségi munkájáért, példamutató magatartásáért Horváth Alexandra 8. osztályos tanulónak. Kiváló tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért Szabó Szilárd 8. osztályos tanulónak.
ugyancsak kiváló tanulmányi eredményéért és példamutató magatartásáért Szabó Tamás 8. osztály. Ünnepségünk vége felé közeledve fölhívnám a figyelmet arra, hogy ma a vakáció elkezdődik. De a vakáció bizony veszélyeket is rejt. Ilyenkor mindig föl szoktam hívni a figyelmet, és megteszem ezt most is. A víz, a közlekedés meg annyi veszélyt hordoz magába, és úgy várnánk vissza mindenkit, ahogy most elengedtünk. Tehát, ha elkezdődik a nyári szünet, egyet ne felejtsünk, vigyázzunk magunkra, vigyázzunk másokra. Szeptemberben mindenkit visszavárunk. Ezzel a 2013-14-es tanévet hivatalosan lezárom. A szózat eléneklése és a ballagok kivonulása után bizonyítványaikat a tanulók az osztályfőnöküktől vehetik majd át. Köszönöm szépen! Befejezésül énekeljük el a szózatot. Ballagási ünnepségünket a 8-osok levonulásával zárjuk. Nem mondtad, nem mondtad.